Rum. Igyék. Ígyon csak nyugodtan. Azt mondja meg nekem, mi az a duma bolykotja? Ha megöl, se tudom. Na, gondolkozzék, Pelikán. Duma bolykotja. Szerintem az, hogy mindenki fogja be a pofáját. Na látja, hát tudja ezt maga. Akkor azt mondja meg nekem, mi az a proletár diktatúra? Azt tudom. Ha? Amikor a prolik diktálnak. Ezt sem érti? Na és a 3 funkciója? Én egyet tudok. Ha? Az ellenforradalmár, nyilas, fasiszta bandát ütni kell. Ütni kell. És a másik 2? Nem elég? Nem. Hinnék még egy kicsit, hát ha eszembe jut. Na, igyék.